Osztálytársam Szabó Mátyás búcsúztatta volna. Sajnos Mátyás nem tud itt lenni. Felkért, gondolatait tolmácsolja. A szülők a gyerekeikben, a tanárok a tanítványaikban élnek tovább. Ezért is szép a pedagógusok pályája. Munkájuk gyümölcse sokszor csak évek, évtizedek után érik be, és boldog lehet az a tanár, aki legutolsó osztályát is révbe érten, álmaik megvalósulásában láthatja. Mi voltunk az OSZIM utolsó osztálya, az a generáció, amelyre legalábbis a fizikai idő, az időintervallumok iratlan törvénye alapján leginkább, legjobban kellett emlékeznie. Legutóbbi osztálytalálkozónkon már nem tudtuk megkérdezni tőle, hogy melyikünkről mi jut eszébe, hogy büszke ránk, hogy sejtette-e, kire milyen élet vár gyermek és ifjúkori énje alapján, hogy azok és olyanok lettünk-e, mint amilyennek ő elképzelte. Pedig biztos voltak elképzelései, tervei, talán álmai velünk kapcsolatban, különben miért adott volna bele annyi energiát és odafigyelést a nevelésünkbe, és miért követte volna annyira őszintén életutunkat, sorsunkat. Mert valóban nevelt, alakított, nem csak tanított, satanított, nem csak fizitált, és nem csak az iskolában. A Jóska bácsival legemlékezetesebben együtt elköltött idő sokan közülünk lehet, hogy nem is a fizikához kötik, és nem is az osztálytermekhez. Sokat kirándultunk, táboroztunk, énekeltünk. Az OSZIM tudta, hogy egy piszkos világban a tiszta források, a népdal és a természet fontos részei a közösségünk formálásának, megmaradásának. Az élethez, akár csak a fizikához és a gombászáshoz jó szimat kell, ahogy mondani szokta. Szeretett metaforákban beszélni, mindig volt a tarsolyávdan egy népdalfoszlány, vagy egy József Attila, Adi, vagy Kosztolányi versrészlet, melyet jókor és jó helyen idézett. Nem volt bőbeszédű ember. Próbálta mindig a lényeget kiemelni, tettekre ösztönözni. Értékelte a jól elvégzett munkát, az alapos felkészülést, az átlagon felüli teljesítményt. Ezért is adott bele mindent, ha diákjait készítette fel a nagyobb kihívásokra. Diákolimpiák előtt sokszor a lakásán gyűltünk össze hétvégeken, hogy átrágjuk magunkat a példatárak legnehezebb feladatain. Büszke volt a sikereinkre. S noha sokat köszönhettünk az ő odaadásának, ez soha nem hangoztatta. A legmaradandóbb és legmeghatározóbb közös élményünk a ballagásunk volt, nem hittünk az elrendelésben, mert volt szívünkben akarat, és azt gondoltuk, ha kezünk másképp legyintjük, a világ másfelé halad. Ahogy akkor mondtuk volna, ballagási mottónkat segítségül hívva. Nem hittük, hogy nekünk nem szabad anyanyelvünkön megszólalni, nem hittük, hogy ezt nekünk bármilyen hatalom megtilthatja,
és az osztályfőnökünkkel együtt nagyot és bátrat cselekedtünk, mégis úgy balagtunk el az iskolából, ahogy akartuk, ahogy terveztük. Az iskola falai közt átélt osztályfőnök-diák viszonyunk legutolsó napja olyan maradandó emléket hagyott bennünk, mely a kitartás, a meg nem alkuvás fontos jelképévé vált mindannyiunk számára. Erre emlékezzünk valahányszor az oszinkra gondolunk. Itt érnek véget Szabó Matyi gondolatai. A magam részéről három személyes emléket fogtam csokorba. Az első. Döbbentem, hitetlenkedve állunk, miközben az oszi bejelenti, osztálytársunk, Jakab Gerált, nincs többé. Csak nézek megkeményedő arcára, csapongó, Geráldal kapcsolatos gondolattöredékig töltik ki az elmémet, köztük egy egészen furcsa. Mennyivel könnyebb a diák, a gyerek dolga, akivel csak tényeket közölnek, mint az ott szemben álló felnőtté, akire szinte atyai felelősséget testált a hivatás, és most szembenéz a megváltoztathatatlannal. A második emlék. Tábortűz Torockó sziklái közt, az oszi népdalt énekel, egy elszabadult hajtincs a szemébe lóg. Átéli a dalt. Ez a kép akkor ott nyomtalanul süppett az emlékezetem mélyére. Ám azóta élesen előrebben bármikor felütök egy Tamás Járon kötetet. Vicces, de olyannyira, hogyha Ábel figurájára gondolok, az oszi arcát látom magam előtt. Azt hiszem, ha tényleg azért vagyunk a világon, hogy valahol otthon legyünk benne, ő ott a természetben lelt igazán nyugalmat magának. És végül a harmadik, a 25 éves találkozunk. Napló az asztalon, véndiákok a padokban, csak ő hiányzik. Egészségügyi gondokról szólnak a hírek, orvos agyam raktározza a tényeket, következtet, elfogad. Ám a volt tanítvány ezt nem akarja figyelembe venni, hiszen az osztályfőnöknek mindig a katedrán a helye, onnan szól hozzánk, vigyázz ránk. Tehát nem vagyunk már neki fontosak? Aztán megnyugszom. Rájövök, az oszi tudja már, az elvetett mag ennyi idő után vagy rég kicsirázott, szárba szökkent, vagy már sohasem fog. Most már a saját lábunkon állunk, ő elengedheti a kezünket. Remélem, odafent tiszta a patakvíz, sok a pirulógalóca, s talán a fizika törvényei is változatlanok. Társaságra biztos nincs panasz. S ha úgy alakul, osztálytársainkkal, Geráldal és Lehellel már kánont is énekelhetnek. Nyugodjon békében! Bizony port és hamu voltunk leszünk, mondja már az ősi halotti beszéd is, és most itt a szemünk előtt játszódott le a porráválás, az elmúlás. Szerencsére a porból lett ember, mielőtt porrá válik, több mint por. Érző, értelmes lény, gyermek, ifjú, aki állandóan tanul, fejlődik, aki átveszi környezetéből az elérhető információkat, majd később tanító, aki gyermekeket tanít. Alkotó lény, aki hat a környezetére, előbbre viszi a tudományt, a közösséget. A nagy kérdés mindenki viszonylatában az, hogy mi az a többlet, ami az ember jegye után marad, milyen értéktöbletet adott végül a porrá lett lény a családnak, baráti körnek, ismerősöknek, az egész társadalomnak. Tud-e jó értelemben vett példaképpé válni elmúlása után? De vajon mi is a gyász? Miért gyűlt össze ennyi ember, akár több száz kilométerről emlékére? Nem neki van szüksége a gyászunkra, nekünk, az itt maradottaknak. Most van az ideje, hogy felmérjük, mivel lettünk többek az ő hatására, hogy hálánkat róljuk le az ő emléke előtt, visszaemlékezve mind arra a jóra, szépre, amit tőle kaptunk, mint egy megszilárdítva magunkban az emlékeket, a tanításukat. És ugyanakkor vigasztalást is várunk a bennünket ért vesztességért, hisz részünkről vesztesség már az is, hogy ismét egy tanárral szűkül az érettségi találkozóra meghívott tanárok, az előttünk járók köre.
Ezekkel a gondolatokkal jöttünk mi Kolozsváron egykori osztálya képviseletében erre a talhoz. Emlékezünk a közös évekre, a matematika, fizika, vagy éppen osztályfőnöki órákra és kirándulásokra, ahol nem csak tantárgyat, tananyagot, de emberséget, környezetünkben levő ember iránti megbecsülést, tisztességet is tanultunk bőven. Éreztük a védőhálót, amivel óvott meggondolatlan lépésektől. A nagy egyedi kollégium neveltje tudta, mi a kötelessége, a reálbízott nyájra nézve. És erről jönnek a rossz emlékek is. A félelem, a rettegés, ami beárnyékolta ifjúságunk éveit, csak egy példát hadd említsek. Egykori végzős diákok ballagásunk éjszakáján szerenádót énekeltünk tanáraink ablaka előtt. Az egykori fürdő utcai lakás ablakán egy pár pillanatra egy kis zseblámpa féle világította meg a behúzott függönyt, jelezve, hogy a bentiek hallották énekünk. Talán a szomszédoknak sem volt szabad megtudniuk, hogy kinek szól a dal. Horváth József akkor már ki volt tiltva iskolánkból, de nem a mi szívünkből. Ma már túl vagyunk azokon az időkön. Abból is tanultunk, hogy megbecsüljük és értékelni tudjuk a mai világ lehetőségeit. Az, hogy jó tanár volt, jó pedagógus, elesetteket segítő ember volt, azt mindenki tudja. Konok is volt, aki kiállt igazáért, nem adta fel a harcot, nem engedte magát legyőzni az emberi gonoszság által. Nevében igazán elmondhatjuk. A ma nemes harcot megharcoltam, futásomat elvégeztem, a hitet megtartottam, végezetre eltitetett nékem az élet koronája, az igazság koronája. Így legyen. Porát majd a nyugati szél szétszórja Erdély felé, az aranyos, a marosmenti tájakra, Nagyenyeden, Kolozsváron vagy Budapesten. Megtermékenyítve az utódok elméjét, szívét, lelkét. A viszontlátásra szeretett tanárt.